herceg. Egy oszlop tetején, magasan a város fölött állt a boldog herceg szobra. Tetőtől talpig arany borította, vékony, finom levelekben. 2 ragyogó zafír volt a szeme, s hatalmas rubin piroslott a kardja markolatán. Nem hiába csodálta mindenki. Anyu, vegyél nekem nyalókát! Anyu, vegyél nekem cukrot, nyalókát! Akarok! Bármilyen lennél, mint a boldog herceg. A boldog hercegnek még álmában sem jut eszébe, hogy valamilyen fogjon. Nézd, milyen szép a boldog herceg, olyan, mint egy angyal. Egy éjszaka elszállt a város fölött egy kis fecske. Társai már 6 hete útnak indultak Egyiptomba, de ő hátra maradt, mert szerelmes volt a legszebb nátszába. Még kora tavaszon ismerkedett meg vele, amint egy nagy, sárga pillét kergetett a folyó mentén, és a nátszák karcsú alakja úgy elbűvölte, hogy megállt és megszólította. Szeresselek? Kérdezte a fecske, mert kedvelte az egyenes beszédet, mire a nátszál mélyen meghajolt. Így aztán a fecske újra meg újra körülrepült a nátszálat, a szárnya megérintette, és ezüstösen fodrozta a vizet. Ez volt a vallomása, és így udvarolt egész nyáron át. Szeresselek? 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 A többi madár csak nevetett rajtuk. Milyen nevetséges, milyen szonyok, kis péte, és milyen sokan rokonok. Azután beköszöntött az ősz, és a madarak elrepültek. Távozások után a kis fecske nagyon egyedül maradt, és unni kezdte kedvesét. Örökké csak hallgat, és félek, hogy ingat a természet, mert szüntelenül kacékodik a széllel. És valóban, a nátszál a legkisebb szélre is a legkecsesebben hajladozott. Elismer a világ, hogy otthon teremtés, én viszont szeretek utazni. Szeressen hát utazni a feleséged is. Eljössz velem? Kérdezte végül a nátszától, de az csak a fejét rázta, annyira ragaszkodott az otthonához. Ó, te ütlen! Becsapdál engem! Indulok a pillanatokhoz. Isten veled! Szállt egész nap, és estére megérkezett a városba. Hol töltsem az éjszakát? Itt fogok megszállni. Milyen szép! Aranyból lesz a hálószobám. És leereszkedett egyenesen a boldog herceg lába elé. A boldog herceg szeme könnyben úszott, és a könnyek végig csorogtak aranyorcáján. És a holdfényben olyan gyönyörű volt az arca, hogy a kis fecskét elöntötte a szánalom. Jaj, itt esik az eső. Ki vagy te? Én vagyok a boldog herceg. Akkor miért sírsz? Teljesen átáztattak a könnyei. Míg éltem, és emberi szívem volt, sosem voltam szomorú, mert a váromat magas fal vette körül. Sosem érdekelt, mi van a falon túl. Csak magammal körültem, mindig vidám voltam. Ezért neveztek el boldog hercegnek. De miután meghaltam, ólómmá vált a szívem, szoborrá váltam. Kiállítottak ide a térre, hogy láthassák, milyen szép vagyok. De innen magasról mindent látok. Látom, milyen nyomorúságban élnek az emberek. Szegények, szomorúak, s bántják egymást. Ezért szép. Az egyik kis utcában állt egy szomorú ház. Ablaka éppen nyitva van, és odabenn egy asszony ül az asztal mellett. Arca keskeny és megviselt,
Keze durva és vörös, tel is tele tűzszúrással, mert az asszony vallónő. És most éppen mit lát, Boldog herceg? A szoba sarkában, az ágyon betegen fekszik a kislánya. Lázas és narancsot kér. Édesanyám, nagyon szomjas vagyok, narancsot szeretném. Szegények vagyunk, nem tudok neked narancsot venni, csak vizet adhatok. Fecskén, fecskén, kis fecskén, nem mindig elnek jelögünk a markolatról. Lábamat ehhez a fához szülyezték, én magam nem tudok mozdulni. Nem érek rá. Engem már várnak Egyiptomban. A társaimnál elmentek Afrikába. Fecskén, fecskén, kicsi fecskén, várhatnál még egy éjszakát, hogy segíts nekem. A kislány olyan szomjas, és az édesanyja meg olyan szomorú. Miért segítsek rajta? Nyáron megmondta kővel a szárnyam. De a boldog herceg úgy elszomorodott, hogy a kis fecske megsajnálta. Bár nagyon vizeg van, de egy éjszakára mégis maradok. És segített neked. Így aztán a fecske kicsitte a nagy rubint a herceg kardjából, és a csőrébe fogva a tető fölé emelkedett. Köszönöm, kis fecske. A fecske átsmant a folyó felett. Végül elérkezett ahhoz a szomorú házhoz, és benézett. Kislány lázasan köhögött az ágyban, anyját pedig a fáradtságtól elnyomta az álom. Berepült a szobába, és letette az asztalra, az asszony gyűszűje mellé a nagy rubint. Aztán gyengéden körülrepülte az ágyat, és a szárnyával legyezgette a kislány homlokát. Nézd már, tudok neked narancsot venni. Akkor a fecske visszaszállt a boldog herceghez, és elmondta, mit végzett. Furcsa. Csöppet se fázom, pedig nagyon vizeg van. Mert jó cselekedtél, azért. Mondta a herceg. A kis fecske elgondolkozott ezen, és azután elaludt. A gondolkozás ugyanis mindig elálmosította. Hajnalban elszállt a folyóhoz, és megfürdött. Mondta a madártan professzora, amint áthaladt a hídon. És hosszú levelet írt az esetről a helybeli újságnak. Nagy feltűnést keltett vele, mivel teletűzte olyan szavakkal, amelyeket senki sem értett. Ma este indulok Egyiptomba. Mondta a fecske, és előre örült az elkövetkezőknek. Meglátogatta sorra a műemlékeket, és sokáig elüldögélt a templom torony csúcsán. Amikor felkelt a hold, visszarepült a boldog herceghez. Nem üzensz semmit Egyiptomba. Nyomban indulok. Fecskén, fecskén, kis fecskén, maradj velem még egy éjszakára. Várnak már Egyiptomban. Víziló hűzöl ott a sás között, de ebben sárga oroszlánok járnak minden a vízpartra, szemük zöld, és ordítások tolhatója a ügyeség szolgáltás. Fecskén, fecskén, kis fecskén, segíts nekem, hogy ne legyek szomorú. Mit látsz, herceg? Messze-messze, a város túlsó szélén látok egy fiatalembert egy padlásszobában. Asztala tele van kéziratlapokkal, föléjük hajlik, és mellette talpas pohárban hervadozó virágok. A darabját szeretné befejezni a színházigazgató számára, de nem tud írni, mert nagyon fázik. Kandallójában nincsen tűz, és az éjség elgyengítette. Itt maradok még egy éjszakára. Vigyek neki is egy rubin. Sajnos nincs több rubinom, nincs egyedül már, csak a két szemem. Ritka szafírból valók, 1000 évvel ezelőtt hozták őket a világon. Vágj ki az egyiket, add neki. Drága herceg! Drága herceg! Én ezt nem tudom megtenni. Fecskén, fecskén, kicsi fecskén, tedd, ahogy parancsoltam. A fecske kivágta a herceg fél szemét, és elrepült vele a diákhoz a padlásszobában. Nem is volt nehéz bejutnia, mert a háztető lyuk tátogott, és azon besúrolhatott egyenest a szobában. A fiatalember éppen tenyerébe temette az arcát, és meg sem hallotta a szárnyak sohogását. De mikor feltekintett, ott találta a gyönyörű zafírt a hervadt virágokon.
mikor felkelt a hold, visszaszállt a boldog herceghez. Búcsúzni jöttem. Fecském, fecském, kicsi fecském, maradj vele még egy éjszakára. Tél van, nem sokára itt a faj, lehull a hó. Egyiptomról a zöld támadásra mezgelt minden nap. Az iszapban krokodilosok feküsznek, utánványulnak a járba. Társai vészet raknak, és túl vékóan figyelik őket a rózsaszín és fehér galambok. Drága herceg, elhagylak, de sohasem tudok elfelejteni. És tavasszal visszafelé szállva, majd hozok neked 2 szép drágókövet egy helyet, amelyeket elajándékoztál. A rubin pirosabb lesz, mint a piros rúzsa, és az afír kék lesz, akár az óceán. Oda lent a téren áldogál egy gyufáros kislány. A gyufákat belejtette a csatornába, s nem jelentett az utolsó szálig. Apja megveri, ha nem viszi a pénzt, és most sírugál szemén. Vár ki a másik szememet, addig meddig. Itt maradok még egy éjszakára, de nem várhatom ki a másik szemed, mert akkor megvakulsz. Fecském, fecském, kicsi fecském, tedd, ahogy parancsoltam. Kivált hát a fecske, a herceg másik szemét, és elrepült vele. Elsuhant a gyufáros kislány mellett, és beleejtette a követ a tenyerébe. Most már otthon nem fel meg az apukám. A fecske pedig visszaszállt a herceghez. Most már vak vagy, így hát veled maradok örökre. Nem, kicsi fecském, menned kell Egyiptomban. Örökre veled maradok. Mondta a fecske, és elaludt a herceg lábánál. Másnap pedig a vállára telepedett, és arról mesélt neki, mi mindent látott ő idegen országokban. Drága kicsi fecském, csodálatos dolgokat beszélsz nekem. De nincs csodálatosabb az emberi szenvedésnél. Nincs nagyobb titokzatosság, mint a nyomorúság. Menj, kicsi fecske, repülj végig a város felett, s meséld majd el nekem, mit láttál. Így a fecske végigrepült a város felett, és látta, hogy a gazdagok szép házaikban boldogan vigadoznak, míg a koldusok a kapuk előtt üldögélnek. Berepült a sötét sikátorokban, és belenézett az éhező gyermekek fehér arcába, amik közömbösen bámulták a fekete utcát. Egy híd boltíva alatt gyerekek feküdtek, szorosan egymás karjában, hogy megmedermessze őket a hideg. Kiáltott rájuk az őr. Aztán a fecske visszarepült, és elmondta a hercegnek, mit látott. Arany lesz kékkel vagyok borítva. Felsd le róla levelenként, s add a szegényeinknek. Az élők azt képzelik, az arany boldogságot hozzájuk. A fecske lecsipegette hát az aranylevélkéket, egyiket a másik után, míg a boldog herceg tetőtől talpig kopott nem lett, és szürke. És az aranylevélkéket egyiket a másik után, mind a szegényeknek vitte. És a gyermekek arca kipirosodott tőle, nevetésük, játszadozásuk felverte az utcát. Lehullott a hó, és a hóra jött a fagy, az utcák, mintha ezüstből volnának, úgy csillogtak és ragyogtak. A háza keresztéről hosszú jégcsapok lógtak, meg annyi kristálytől. Az emberek pedig mind bundába bújtak, és a kisfiúk
és kallátszínű sapkában korcsolyáztak a jéggel. A szegény kicsi fecske egyre jobban és jobban vázott, de annyira megszerette a herceget, hogy nem akarta elhagyni. Felcsipegette a morzsákat a pék ajtaja előtt, amikor a pék nem látta, és a szárnyéval csapkodott, hogy felmelegedjék. Végül éreztem, hogy nem sokára meghal. Már csak annyi ereje maradt, hogy utoljára rászállhasson a herceg vállára. Örülök, kicsi fecském, hogy végre mégis elindulsz Egyiptomba. Túlságosan sokat időztél itt. De a lögdöneinek mindjárt szeretnek. Nem Egyiptomba indulok. A halál által. A halál az állat is még. Azzal megölelte a boldog herceget, és holtan hullott a lába elé. Ebben a pillanatban furcsa roppanás hangzott a szobor belsejéből, mintha valami eltölt volna. És csak ugyan, az ólomszív ketté hasadt. Szörnyen kemény volt a fagy, annyi biztos. Másnap, kora reggel a polgármester a városi tanácsosok kíséretében átsétált a téren. Ahogy elhaladtak az oszlop mellett, a polgármester feltekintett a szoborra. Uram, Istenre ütött kapott egy boldogherceg. Ütött kapott, de még mennyire? Ilyesett a mint a kardjától. Szeme eltűnt, és az aranyos külsejét is elvette, hiszen koldusabb már a koldusnál. Koldusabb már a koldusnál. És egy halott madárba nevett a rádáját. Csak hogy legfőbb idejére eredetül nem tudja magyarul kilódni. És a városi írnok feljegyezte a javaslatot, hogy aztán lebontották a boldog herceg szobrát. Az én szobrom, az én szobrom. Mondta az úr három angyalának. És az angyalok elhozták az ólomszívet és a holt madarat. Jól választottatok, mert ez a kis madár örökké életen volt és maradékon életemben, csak a boldog herceg az én aranyvárosomban dicsőjék majd engem. Nagyobb szeretetet senkinek nincs annál, mint aki életét adja a barátaiért. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta érte, hogy mindaz,